Ezt Vere Sándorral együtt csináltuk, és így jutottam át pesti oldalra, ahol aztán ott is ragadtam jó ideig, amíg végre aztán a közlekedés valamennyire helyre nem állt. Na hát szóval ezért maradtam le a legelső muzsikálásokról. Ellenben itt ez még csak szerény valami volt, de nem volt szerény, mert ez annyit jelentett, hogy a tetszhalottból megint élő ember lett, úgyhogy ez akármilyen kis emlékszem, illetve a följegyzéseimből is látom, hogy a Hári János toborzót dirigáltam és bevezetésül a himnuszokat. Ez nekem megint az életet jelentette a patkány élet után. Ez, hogy jól emlékszem, vegyes este volt, én csak a magam működését írtam föl, vagy jegyeztem föl a műsorfüzetembe. Hát ez bizony, hogy hangzott, én nem is tudom, mert hiszen nyilván senki sem tudott gyakorolni, de ilyenkor a lelkesedés csodát tesz, és alig, hanem ez sokat mondott azoknak, akik ebben részt vettek. Ha az első életjel szerény is volt, de mint mondtam, nagyon fontos volt, mert életjel volt a halál mellett és halál után. A másik részről már sokkal teljesebb produkciók születtek még meg igen hamar. Az operaház az tulajdonképpen nem tért olyan hamar magához, mint a hangverseny élet, ami természetesen könnyen magyarázható azzal, hogy az operáznak olyan technikai igényei vannak, amelyek mellett egy hangversenynek a technikai igényei nem számítanak. Ott egyszerűen egy olyan terem kell, amelyeket világítani és fűteni lehet. Nem, fűtés nem is kellett, nem is ott olyan fontos, inkább világítás és pultokat elhelyezni. Az operában ott díszletek kellettek, reflektorok kellettek, kosztümök kellettek. Az operai tagok igen sokan ott laktak az operában az ostrom alatt, és nem csak operai tagok, mert például Kodály Zoltán is lakott ott. Én a magam részéről Budán laktam édesanyámmal, de aztán, amint említettem, amikor már vissza át tudtam kecmeregni Pestre, akkor ott az operai szobámba húztam meg magam egy idővel, aztán később kaptam lakást. És ezek az előadások, mindjárt az első, amit legalábbis én dirigáltam a Bánkban, abból összesen két felvonást játszottunk. Aztán játszottunk ezt, játszottunk azt, játszottunk amazt, mert mindenféle díszelőadás és jótékony célű előadások adottak, ami aztán mi is kaptunk érte lisztet, meg zsírt, meg burgonyát, meg mindenfélét. Aztán másoknak a javára is muzsikáltunk, de hát ezek mind ilyen részlet muzsikálások voltak, úgyhogy itt csupa ilyen részlet opera szerepel egészen április elejéig, amikor már itt Szevilai Borbé és Bánkbán és Szöktetés, ezek már teljes előadások voltak. Nagyon emlékezetes. Hát most beszéltünk koncertről, beszéltünk operáról, de talán a leg, hát hogy is mondjam, és tulajdonképpen nagyon most a körülmények között, hiszen a stúdió nagyon megrongálódott a háború alatt, egy valami igen kis terembe zsúfolódtunk össze, és hát ott nem igen volt villany a lakásokban, legalábbis igen sok lakásban nem volt villany, és itt nem voltak rádió hallgatók, hogy így mondjam. Úgyhogy ezt hangszórók sugározták az utcára. Tehát itt valamivel több volt, mint a
életjel a tetsz halálból, mert ez már a diadalmas életnek volt az első megnyilvánulása, a szabadságé, az új életé. Ez aztán olyan svunggal indult meg az új élet, hogy utána mindjárt másodikán és harmadikán is adtunk hangversenyt a rádiózenekarral.